Elektromos robogók is segítik már a bátaszéki polgárőrök munkáját. Múlt héten került átadásra a Dunaföldvári Polgárőrség udvarán az a 10 darab elektromos robogó és 22 darab kerékpár, melyet az Országos Polgárőr Szövetség és az Országos Baleset Megelőzési Bizottság támogatásából vásároltak a Tolna megyei egyesületek számára. Bátaszék 2 darab elektromos robogót kapott. Bátaszék is a polgári mozgalommal együtt idén ünnepli 30. évfordulóját. 5 településen látjuk el az országban szinte egyedüliként. Ez Túros András elnök úr is elmondta, ez kuriózumnak számít. Tehát Bátaszék 5 településen lát el polgári feladatokat. Tehát úgy gondolom, hogy a motorok nagy hatékonysággal ki lesznek használva az elkövetkező időszakban, és ebből kifolyólag válaszolva a kérdésedre polgári járőszolgálat ellátására, és olyan területek megközelítésre, amit autóval nehezebb vagy macerásabb volt, ezekkel a robogokkal sokkal könnyebben tudjuk megközelíteni, és nem utolsó sorban, ami a mi egyik filozófiánk is, hogy védjük a természetet, tehát hogy ezek az elektromos robogokkal az a károsanyag kibocsátást nullára tudjuk csökkenteni. Nekünk a 2 robogon, most amit már átvettünk, ezen kívül van jelenleg 2 darab polgárőrség biciklink, amit kaptunk egy pár évvel ezelőtt. Ezt most ebben az évben 3 darab felajánlásból kapott és felújított bicikli újra matricásával szinte akkor megdupláztuk, tehát most a jelenleg 5 szolgálati kerékpár áll rendelkezésre, és ezen kívül saját tulajdonú autónk van 2, tehát mi pályázatban nem nyertünk egyszer se gépkocsit. Egyetlen rendőrségi tulajdonú autónk van, azok Pörböly településen, nagy hatékonysággal használják, többször is migránsokat fogtak ott. A Bátaszéki Egyesületben a nyugdíjasainkkal együtt egy ilyen 60-70 fő van, az 5 településen együtt 110-120 polgárőr számolunk. Feladat tekintetében ugye Bátaszék régió központ, körzet központi szerepet lát be, a megye déli részén sok kis települést városként anyáskodik fölöttük. Ebből kifolyólag a polgárőrség is ezt a tendenciát követve oroszlán részt vállalunk a feladatokban. Ugye így az önkormányzati rendezvények, az állam, az egyházi rendezvények biztosításán rendszeresen részt veszünk, ezen fölül heti szinten több alkalommal éjszakai szolgálatba megyünk, rendőrökkel közös szolgálatba megyünk, bármilyen ellenőrzésbe társszerv felkérésére megyünk. A kis települések ugyanezt vallják, ugyanebben a szisztémában dolgoznak egy kicsit kevesebb órában. A bátaszéki polgárság, mint említettem, 30 év alakult, a 30 év alatt olyan kimagasló és mély kapcsolatot tudtunk építeni, úgy, mint a rendőrséggel, és mert szinte baráti kapcsolatba csap át. És Túros elnök úr, amikor még 4 éve átadtuk az irodánkat, megkaptuk az önkormányzattól, ugye a jó működés bizonyítékeként kaptunk egy felszerelt irodát, Túros elnök úr adta át nekünk, akkor rácsodálkozott, hogy Bátaszék már 3-szor megkapta az évpolgárő egyesülete címet. Ez is az országban kuriózum, szerintem nem olyan sok település van, ami ezt 3-szor kiérdemelte. Ez mellett megkaptuk még a polgárőr város címet is. Tehát úgy gondolom, hogy ezek a címek mind azt mutatják, hogy a mi munkavégzésünk, munkahozzáállásunk azért példaértékű és másoknak is követendő példa. A pandémia miatt nekünk is erősen kötve volt a kezünk. Ugye felsőbb utasítás alapján nem mehetett 2 főnél több szolgálatba, 65 év fölöttieket nem engedhettük szolgálatba. Ennek ellenére pörbölyi polgárőreink a migrációs nyomás ugye már odafelér a Dunavonalához 2-szer is fogtak és tartottak vissza a rendőrök kiérkezéséig migránsokat. Ezek voltak az elmúlt évnek a legnagyobb fogásai. A 3-szoros év polgárőr egyesülete címet is elnyert bátaszékiek kiemelkedő tevékenységet folytatnak. Dr. Túros András országos elnök átadó beszédében kiemelte, az országban szinte egyedüliként Bátaszék 5 településen lát el önkéntes polgárőri feladatokat igen hatékonyan. Az országban az elsők között jött létre 30 évvel ezelőtt a helyi önkéntesek polgárőr alakulata. Ja, 2010-től 2021-ig tulajdonképpen mi ezt az időszakot a polgárőrség aranykorának tekintjük. Elsősorban azért, mert a költségvetési támogatás az kiszámíthatóvá vált. Egyrészt ugye évente általában 1 milliárd 100 millió forintot kap a polgárőrség, de ezen túlmenően az országos rendőrfőkapitányság közvetlenül is támogatja a polgárőrséget, részben a forgalomból vagy a szolgálatból kivont gépjárművekkel, és az Országos Balesetmegelőzési Bizottságon keresztül már immár 10 éve minden évben 40-50 millió forintot biztosít arra, hogy kerékpárokat, segédmotor kerékpárokat szerezzünk az egyesületek részére. A megyei rendőrfőkapitány országos szinten is kiemelkedőnek ítéli meg megyénkben a rendőrség és a polgárőrség kapcsolatát.
Minden olyan tevékenységben támogat bennünket a polgárőrség, amely a közrend közbiztonság fenntartásához nélkülözhetetlen, még olyan esetekben is, amikor egyébként őnekik ez nagyobb erőfeszítésbe kerül, mint a hétköznapokban, minden tekintetben összevetve. Én azt gondolom, hogy ez egy tradíció és ez egy hagyomány Tolna megyében, és ezt szeretnénk a továbbiakban is így folytatni közösen.